Sarkai Dóra Jászmin, a Györfi István Katolikus Általános Iskola második A-osztályosa, igazi kis tehetség, aki már első nap nagy örömmel jött az iskolába, ahol azóta sorra nyeri a versenyeket is. A kis tehetség egyrészt a leendő barátok miatt, másrészt azért várta az iskolát, hogy tanulhasson. Azért vártam, hogy sok új barátot lelhessek meg, és hogy minél több tudomány fedezzek fel, hogy mit lehet megtanulni egy igazi iskolában. Melyek a kedvenc tantárgyaid? A nyelvtan, a környezetismeret, az énekzene, a magyar irodalomolvasás, a matematika, a rajzóra és a technikaóra meg a testnevelés. Az elmúlt 2 év alatt 3 versenyen indult. Népdaléneklő versenyen, mesemondó versenyen és harmadsebb versenyen indultam nyelvtan helyes írás tantárgyból. Azt gondolom, hogy a nyelvtan az a tantárgy, amit nem nagyon szeretnek sokan. Te miért szereted? Azért, mert nagyon szeretem a helyesírást. Mesemondóként olyan szöveget választ, amit nem nagyon ismert. Most egy kis buta oroszlánkölyökről mesélt a versenyen. Én egy olyan szöveget választottam, ami nem nagyon ismert országszerte. Én egy kis buta oroszlánkölyökről választottam egy mesét, történetet, és azt mondtam fel. Akkor ezek szerint az állatokat is szereted? Én nagyon-nagyon szeretem az állatokat, még otthon is van nekünk egy. Mitek van otthon? Egy nagy kutyánk, francia bulldog. Bátyára számíthat, ha itthon van. Az anyjával az online oktatás alatt otthon sokat tanult, gyakorolt a versenyekre is, és tanító nénie, Szabó Edit is segítette a felkészülést. Ő csak most néhányszor szokott átjönni, mivel Debrecenben tanul egyetemen, szóval csak néhányszor meglátogat, de... Anyával sokat tanultatok, amíg nem voltatok a suliban? Hát nagyon sokat gyakoroltunk szerintem, én úgy gondolom. Mindig csinált szorgalmi feladatokat is, de szobáját ő rendben rakta, és segít a főzésben is. A maradék leckét megcsináltam, szorgalmi feladatokat is csináltam meg, és utána lementem, összepakoltam a szobámba, és akkor pedig néztem a tévét. Akkor ez nagyon rendszerető kislány vagy, anyának is szoktál segíteni? Szoktam segíteni a főzésben, dolgozatjavításban, számolásban. Mit főztél már önállóan? Hát önállóan még nem főztem úgy mondva, hanem csináltam már ilyen szendvicset estére, mozzarellát, tehát vacsorát. Nagyon-nagyon szeretne egyszer tudós lenni, vagy ilyen felfedezős a csillagászat területén, fogalmazta meg terveit a kis tehetség.